So, welcome everyone. Let's start the morning, I hope energetic, with give you a small introduction in the options to improve the hygiene protocols in your horticultural business. Mindenki szeretettel köszönt a Jasper, és megpróbál egy pici kis betekintést tekinteni az ő szakmájába, a szakterületébe, a higiéniába. So, my name is Jasper Vroeve, I'm from the Netherlands, working for Royal Brinkmann for 7 years now, and for the hygiene part, that's actually my part of the job within the company. Giving advice, doing the innovation part of finding new solutions for the horticulture hygiene options we have, find technical applications and combine this with different chemicals, which can vary in different countries, of course. Röviden megpróbálom nem lefordítani, igazán átadni a gondolatot, nem vagyok profi tolmácsán és mindenkitől. Tehát ő Jasper Verhoeven, Hollandiából származik, holland, 7 éve foglalkozik ezzel a szakterülettel, higiéniával, ezzel kapcsolatos dolgokkal. So, maybe you know Royal Brinkmann already, maybe not. We are existing 140 years now, this year. Lehet, hogy többen ismerik a Royal Brinkmann-t, idén pont most ünnepli a cég a 140 éves születésnapját. Based in the Netherlands, but also in Hungary and in different countries. Több országban, Hollandiában van a székhely, Hollandiában a központ, és több országban van képviselet, Magyarországon is. The predicate royal, that means like you are more than 100 years and the government is checking you're having a good business, not doing crazy things. A cég nagyon büszke rá, hogy királyi címet kapott. Ugye, a királyi cím Hollandiában egy viszonylag nagy szó, 100 év után kapják meg a cégek, és különböző feltételeknek meg kell felelni. And still a family business, like the 5th generation, Bas Brinkmann is in the company now. És a másik büszkeség, hogy még továbbra is családi cég, tehát nem egy multicég, hanem egy családi cégről szól, és a cégben dolgozik még a Bas Brinkmann nevű tulajdonos. Maybe also nice to mention, it started with the sales of ropes and bags for the horticulture in that time. És egész nagyon-nagyon régen még ilyen madzagok és zsákok árulásával, értékesítésével kezdődött. Beside the Netherlands, we also have branches in many other countries. Some of them are mentioned here. So we are worldwide working for the horticulture. Tehát Hollandia mellett a térképen látszik, hogy számos országban vannak képviseletek, a legfontosabbak, legnagyobbak fel vannak tűnve a térképen. And beside those countries, we also deliver some products in 100 countries. You know, some customers have multiple facilities in the world. És viszonylag aktív cég, nagyjából több mint 100 országban vannak üzleti kapcsolatok, projektek, megvalósításai. So let's talk about hygiene. I call it hygiene management to give you insights in the possibilities. És a előadás, amiről szeretne a Jasper beszélni, a higiénia, a kertészeti higiénia, ennek a menedzsment, ennek a kezelése. Also, I call it a knowledge session, so if you have questions or please ask them, or otherwise later you can contact one of us. Ez idő miatt igazából inspiráció, inkább tudás megosztásnak nevezni, nagyon bízik benne, van lehetőség, lesz lehetőség kérdezni, akár közben is szerintem nyugodtan. So, as I said, working for Royal Brinkmann, but we have more departments, but one of the departments is hygiene. So we make it a specific subject. It's called Horti Hygienes, and we try to give one answer with all the combination of the possibilities together for the growers. A Jasper Royal Brinkmann-nak dolgozik, a cégen belül vannak különböző osztályok, egy fontos osztály, egy kiemelt osztály, ami a higiéniával foglalkozik, a Horti Hygiene-nak nevezi, ahol a kertészeti higiénia. And hygiene is I always say a wide subject, that's why we make a kind of compass. The optimal hygiene is the middle point, and then you can talk about crop rotation, how to deal with the people and your equipment in the greenhouse. Water quality, of course, is very important in our sector, and more responsible and environmentally friendly products. A higiénia az semmiképpen nem egy picikés téma, nem csak szerekről szól, milyen szereket kell használni, egy kör alakú valamivel ábrázolja, hogy ez egy összetett dolog, nagyon sok lábon áll, embereknek az emberek, illetve berendezések, akár a vízminőség, vagy a kultúraváltásnak a körülményei. So actually it's already summed up, but so the productions, there are different products of course in the world available, the techniques, share knowledge like this session, but also in other countries.
advising tailor-made by the customers, research, the products we are offered by suppliers, are they working, yes or no, innovation and also support. Tehát egy komplex kérdés, igazából nem csak nagyon jó termékek vannak, vagy nem csak termékekről kell beszélni, hanem igazából tényleg ez milyen műszaki megoldásokkal, hogy hogyan van alkalmazva, illetve emögött milyen fejlesztések, milyen kutatások állnak, innovációk esetleg. So, as it's the tomato is the main crop in this for this day, we put also the Rugose map in there. Australia is the most recently added, as I think we all know. So these are the officially mentioned Rugose outbreaks in the world, in the countries. Ez egy ilyen viszonylag friss térkép, a hivatalos térkép, hogy a rugóza vírus mindenki számára a hajmilesztő, vagy a legveszélyesebb, paradicsomból legveszélyesebb vírus. Most jelenleg néz ki a globálisan. You mentioned it for Australia? Yeah. So Australia is the most recent one. Mostly? Recent. És a legfrissebb helye a térképen, ami Ausztrália, a hivatalos eddig ott nem voltak vírus jelen. Now, what are the risks of spreading these viruses worldwide? I think it's well known that it's not getting away anymore, so we have to deal with it. Resistant varieties are coming, etc. The question is how it's coming, and that you see, some people call nurseries, they call the seeds, but there is a lot of pathways that it can get in your greenhouse and spread in the greenhouse. Sajnos az nem kérdés, hogy ez a vírus ez jelen van a világban, ez egy tény, ezt el kell fogadni, ezzel élni kell, ezzel dolgozni kell, rezisztens fajtákkal, különböző megelőzésekkel, és hogy honnan jön a vírus, hogyan terjed a vírus, ugye ez megint nem csak egy forrása van, a vetőmaggal például, hanem mindenféle más dologgal is a ábrán látható, hogy szaporítóanyaggal, eszközökkel, kézzel bevisszük, rekeszekkel, bármivel. So, you saw already partly, but there are more diseases, of course. We have fungus, we have bacteria spreading by water in general, fungus by the air. Mechanical, we mentioned there, and that's actually the biggest part, you will see later. We do a lot of mechanical movements in our greenhouse, being a risk to spread diseases. A növényi kórokozók ugye terjedhetnek különböző módon, ábrán látjuk levegővel, a gombaspórák, vagy vízzel, különböző baktériumok, esővízzel, öntözővízzel, de a legtöbb vírus, a legnagyobb rizikót talán a mechanikai terjedés jelenti. Then the other research is popping up, it's already from 2015 starting. So people call seeds, that's a very small risk as you see. And the one we can handle as growers are the mechanical things, the knives, the scissors, the hands we use. And that's also the biggest part to transmit viruses. Tehát viszonylag régóta foglalkoznak kutatásokkal, hogy gyakorlatban hogyan terjednek a vírusok 2015 óta. Sok ember arra gyanakszik, hogy a vetőmaggal, de igazából az ábrán lehet látni, hogy a vetőmagnak nagyon pici jelentősége van. Igazából, mint kertészként a gyakorlatban a mechanikus terjedésre tudunk odafigyelni, 86% a kézzel történő terjedés. Tehát tulajdonképpen a kezünkre kell a termesztés, ott a kezünkre kell vigyázni, azt kell tisztán tartani, mosni. Another actually public to find research from Jens, it's in Germany done. An infected greenhouse was, let's say, taken 1 year. They take a look on how the virus is spread through the people, through the company, through the houses of the people. Nagyon érdekes kutatás, Jens Erzlersnek a kutatása, hogy egy üvegház környékén egy évig figyelték, hogy egy üvegházban hogyan terjedhetnek betegségek, kórokozók vagy vírusok hogyan terjednek. So you don't have to read all this, but this shows how much the virus is spread in the clothes. Like the upper layer, all the red is infected clothing after 1 day working in the greenhouse. We see the shoe covers and the hands, pillowcases, is virus found in small amounts of course. Which this gives the easy transmission of viruses by the plant juices through the company and the houses of the people. Tehát nem kell olvasni a vetítővel egyértelműen, igazából a kutatásnak a lényege az, hogy a vírus olyan érdekes helyeken is megtalálható, egy kertészetben vagy a kertészetet körülvevő épületekben, szociális helyiségekben, mint a párnahúzat, vagy pillow and what else? Pillowcase, bed sheets, but it's example. So the pillows, bed sheets, it's everywhere in the house. Tehát tulajdonképpen mindenhol ott tud lenni, és ott van sajnos.
So then, how to deal with that? Is also asked to give you some practical ideas how to work with it during the crop rotation or during the cultivation. Zolinak a külön kérdése volt igazából egy picit ilyen gyakorlati szempontból próbáljuk megközelíteni a témát, hogy hogyan kell kultúraváltáskor, különböző vannak ilyen előírások, protokoll, mit kell követni. So, why do we clean? As you saw in the previous researches as well, the juices are spreading the virus, obvious, that's how they spread. És miért fontos, igaz, a higiéniáról beszélünk, de ugye ennek alapja a takarítás, és miért kell takarítani, miért fontos a tisztaság és takarítás. Also, before any disinfection is effective or efficient, a cleaning is needed to remove the big organic pieces, of course, but also the juices from the plants, from the tomatoes. A takarítással, a tisztítással a szennyeződést távolítjuk el, hogy legyen lehetőség a fertőtlenítésre, a növényi nedveket, növényi maradványokat távolítjuk el vele. When you remove the juice, of course, the virus is gone, but it also gives a dilution. So as you see in the bottom part, if you have a pile of virus particles, for example, and any disinfectant has to work on that, it's much more hard effort than when it's kind of layered out on the surface. Nehéz lefordítani igazából, tehát kicsit felhígítja a vírust, tehát igazából a tisztítással eltávolítjuk a vírusnak egy részét, vagy hogyha ez ilyen nagyobb csomópontokban van, akkor ez egy picit szétkelődik, és ezáltal a fertőtlenítőszer talán jobban tud hatni, odafér a vírushoz, minden részéhez. And obvious, the disinfectant is also reacting with organic material. So as you see in the middle part, if it's covered with juices, it's not getting in contact. And contact time, it's the thing we have to be key on. És hogyha a növényi részek ott maradnak, egyértelműen a fertőtlenítőszer azzal lép kapcsolatba, és nem marad már energiája, nem marad már hatékony, nem lesz hatékony a vírussal szemben. Sounds logic, but we start on the top. Sometimes we visit companies and then actually they clean the whole greenhouse and then they start cleaning the roof after the, let's say, third step. Teljesen logikus igazából a takarítás vagy a tisztítás, hogy felülről kezdjük, de azt sajnos gyakorlatban látta is, hogy üvegházban mindent alulról szépen felsöpörtek, lemostak, kitakarítottak, és aztán fogtak az üvegnek a felső részének a tisztítására. Some people they say, I want to disinfect the rooftop. My answer always is, the juices are not on the glass on the top. There is dust, there is maybe organic parts. If you flush them down with the glass cleaning agent and water, you bring it down to the level where you can reach it better. Sokszor megkapja a kérdés, hogy az üveget igazából hogyan kell fertőtleníteni. Igazából a válasz az, hogy általában üvegen nincsen túl sok fertőzés, azon van por, növényi maradvány esetleg, de igazából nem fertőzési forrás, tehát igazából nem muszáj fertőtleníteni, elég egy tisztítás. So good flushing is helping, and more greenhouses having AR coated glasses, anti-reflection coatings. Some people just keep using water. Tehát elegendő egy öblítés, egy lemosás, sokan csak tiszta vízzel öblítenek. But if you do that, after a couple of years, there's still some dirt built up. So if you have AR coated, please start thinking about cleaning agents which is safe for the coating, but still remove also the grease and the dust parts. Nagyon sok üvegházban ugye ahelyben onnan túl üveget használnak, mindenképpen figyelni, hogy milyen tisztítószert használ az ember, tehát semmiképpen ne legyen káros a bevonatra. Now, then the glass is cleaned. We have a lot of areas where there's a lot of plant juices. Think about the growing tubes, the supports of the greenhouse or equipment. Tehát ha már a üveget befejeztük, tehát fent kész vagyunk, akkor fókuszálunk a lenti dolgokra, ahol ugye tényleg van rengeteg szennyezőanyag, van növényi maradvány, növényi nedve a csatornákon, csöveken, csepegtető rendszeren. And actually that's the most important part, to remove the juices. And for many years people use any cleaning agent. Every cleaning agent will do something, of course. People use chlorine, also fine, but think about the corrosion. But if you have a specific cleaning agent releasing the organic juices, the plant sap, easy, and then you flush it off, that will improve your hygiene so much. Tehát nagyon fontos a lenti tisztítás, a lenti lemosás. Tulajdonképpen bármilyen tisztítószert lehet használni, a piacon rendkívül sokféle van. Fontos, hogy használjuk, de nagyon fontos, hogy a felület tiszta legyen. Tényleg sokféle anyag van, akár sima klórral, vagy hipóval is lehet mosni, csak említett, hogy az rendkívül korrózív. And 2 weeks ago I was in China with some customers. We sprayed the agent as well, and like the picture in the middle,
you didn't see the juices, but when you apply juices, I can show you pictures from door handles looking clean, but when you apply the agent, you see the green tomato juice getting off. 2 héttel ezelőtt volt Kínában, és ott is mutatott valami hasonló prezentációt. Sokszor ezt a növényi lerakódást, ezt a növényi nedveket, vagy juice-nak hívja, nem igaz, ember szinte nem is lehet látni, csak amikor befújják oldószerrel, tisztítószerrel, akkor látszik, hogy igen, mennyire zöld az a leoldott anyag. That was an alkaline cleaning agent. There is also a debris we have from a mineral deposit or algae. Then we need an acid cleaning agent. There are more types, of course. Több típusú tisztítószer van, két alaptípus van, ugye van lúg alapú, meg van sav alapú, attól függ, hogy mi a fő cél, mit távolítsunk el, ugye szerves vagy szervetlen lerakódásokat. And especially for the veggies, the gutters is an issue because the mineral deposit of the fertilizers and the calcium will build up. Your surface getting more rough, dirt is attaching easier and get removed more difficult. So keep that clean, it will help. Tehát a csatornának a tisztántartás rendkívül fontos, ugye a műtrágyából egyfolytában ugye a drain víz lecsapog a csatornákon, ugye a műtrágya lerakódás, szervet lerakódás van, tehát ennek a eltávolítása rendkívül fontos. More juices, more dirt we have in the greenhouse. Like if you have a chopper to pull out the crop, the carpets are sometimes never cleaned, sometimes a little bit cleaned. But take care because you actually spread the juices from compartment A to B. Egy másik rendkívül fontos fertőzési forrása a kihúzó szövet. Sokan használnak az üvegházakból darálógépet, kihúzó gépeket, és általában ezek a szövetek nagyon ritkán, vagy néha nincsenek igazából fertőtlenítve, lemosva. Erre különböző technikai megoldások vannak. So, we cleaned a lot, but there is also a side effect I want to mention. That research is from 2007, I thought. It's also showing the effect of Manoflores on the thrips papayi. Beszéltünk sokat tisztításról, most kicsit átérünk a fertőtlenítésre. Van egy viszonylag sikeres régi termék, a Manoflores, nem egy csodaszer, de egy bevált jó anyag. Annak van egy sajnálatos vagy szerencsés mellékhatása, a tripsekre is gyérítő hatással van. So we see often people do a good crop rotation, clean out, and then planting plants directly there is strips inside, blaming nurseries or whatever. But often, if it's so fast, it's getting from your own greenhouse, from under the ground cover or areas. Sokszor ugye a trips az nagyon korán megjelenik, és ilyenkor a kertész rögtön arra gondol, hogy biztos a palántával jött, a palánta nevelőből, és nagyon is magunkba kell keresni a problémát, általában ez a házak szélén, a szövet alatt el tud bújni, és onnan tud lefertőzni. And of course, also nowadays with the peppers we have an issue with, and cucumbers, the thrips can spread disease and viruses. Thrips we face always under the ground cover as mentioned, they're dropping down and hiding underneath, and in the hot areas, let's say, on the sides of the greenhouse, the pathways. So if you put a thick layer of foam, we will really have an effect on those outbreaks. Mostanában nagy problémák vannak az uborkában, paprikában a tripsekkel, illetve a tripsek által hordozott vírusokkal. Tehát tényleg oda kell figyelni ezeknek a gyérítésére. Let's foam up a little bit. We use a long time already a foam because it has multiple benefits. Ugye, nagy különbség van ugye a normál felmetezés, vagy a habosítás, a habosítás között. Nem újdonság, igazából régóta foglalkoznak vele, és gyakorlatilag... Okay, yeah. So this is actually the pictures from Groen Control. They did research. They did a test with some products, but these are glass plates. They are put vertical. The first one is 1 hour spray. The standard is spraying, and the second one is foam. Spray foam, spray foam. So you see actually at the 4 hour, the last one, you see the water film. You see the crystals on the glass a little bit, similar to 1 hour spray view. So that already gives you an idea about the longer extension of the contact time when you apply a foam on the glass. Amit látni kell igazából kivetítve, üvegtáblák függőlegesen, és akkor a bal oldali táblák ugye normál fertőzéssel vannak kezelve, a jobb oldali táblák pedig habosítással, és látszik, hogy 1 óra után néz ki, körülbelül 2 óra után, 4 óra után. A 4 óra után a habosításnál azt kell látni, kicsit még csillos, tehát akkor még nedves a felület.
viszont a standard, a normál fertőzésnél ezek már felszáradtak. Tehát a konzervatív igazából a következtetés az, hogy mindenképpen haposítani kell, hosszabb a hatási idő. So that was just to make sure make clear the contact time difference, but there's more benefits. You know, it's a visual control. So finally, you see what is reached, and often I say you see what your people are reaching or not. So you know you want a 100% covering. Tehát a hosszabb beadási időben nagyon fontos, hogy ez nagyon látványos a kezelés, tehát hogy ha habosítunk és ha abban fújjuk le a házat, akkor tényleg látjuk azt, hogy mit csinálunk, az embereink mit csinálnak, hogy milyen eredményességgel, mennyire hanyagból dolgoznak, esetleg milyen foltokat hagynak ki. You get a better, treating. Let's say it's getting in all the cracks and difficult corners from the glass house, but also from the tubes. You know, when you spray one side, it's hitting one side, and a foam will crawl over it. És tudjuk gyakorlatban, hogy a hab az minden kis részben, minden kis lyukban, repedésbe be tud jutni, vagy akár egy fűtéscsőnek, hogyha a felső részére kerül, akkor szépen lecsurog, lefolyik, körülveszi a fűtéscsövet. Just some pictures to make it more clear. Like the ground cover, it's a very difficult one because you know it is like fabrics layers. If you put a spray application on top, it evaporates and that's it. And a foam is soaking through till the bottom, let's say, through the ground. Igazából néhány példa, de kiemelnék ezek közül a szövetet, a talajtakaró szövetet, hogy azt rendkívül bonyolult fertőtleníteni. Ugye a sűrű szövésű, normál permetezéssel igazából a résekben nem fog behatolni a permetli, vagy a fertőtlenítő anyag. Habosítással viszont a hab szépen minden kis részbe be fog szivárogni. Also in the difficult spot in the corner, it's not working, but in the corner there you see, we have always, all greenhouses are not like a laboratorium conditions. We have spots where there's always dirt load still there, and the foam is piling up there, have an effect. Tehát sajnos, hogy mondjuk üvegház nem egy labor, tehát nem labor körülmények vannak, szembesülni kell vele, mindig maradnak olyan helyek, olyan kis pici kis foltok, akár valahol alsó részen a fűtéscső talpnak a kis réseinél, hogy ott marad egy pici növénymaradvány, és ez a habosítás egy kiváló módszer, ezekben a pici résekben is elmosul az anyag. And as you see, concrete is very difficult to disinfect because it's a porous effect. Into the cracks, the foam is getting much better than a spray application. Másik nagyon nehéz felület igazából a betonfelület. Általában a beton minőség nem olyan, vagy nagyon porbuzus anyagról van szó, és a habosítás itt is előnyesebb, a habosítás alkalmazása. Then is the question how we make foam in an easy way. You know, we need also to make some long distances and a lot of hectares, let's say. Kérdés, hogy hogyan csináljunk habot, hogyan lehet habot előállítani igazából, erre különböző technikák vannak. Just to show you examples, like the top one, it's an applicator just on water pressure. You don't need anything, just a water hose. A bal felső az csak egy nagyon egyszerű, egy kis kézi kis berendezés, normál víznyomás működteti. And then on the other side you see on the spray robot, it's like a foam set with a Venturi system. You making a foam if the agent is foaming in crop rotation circumstances. A jobb felső sarokban pedig egy berendező robot van, ami ki van egészítve habosító adapterrel, ilyen Venturi elven működő habosító adapter. Fontos megemlített, hogy olyan szert kell alkalmazni, ami habosodik. And often used in combination with the foam gun to get the difficult spots at the side of the greenhouse, the pathways, etc. Vannak olyan helyek a növényházban, vagy kisebb felületek, ahol elegendő ilyen kis kézi habosító láncsának alkalmazása. With those two you make a pre-solution, so that's maybe more labor. And the other one, you don't need the pre-solution, it's just pushing the button and you get foam, you spray and you flush easily. A habosító láncsán ugye nekünk kell elég fáradtságos módon bekeverni az anyagot, aztán kiutatjuk. A jobb oldali technikai megoldás az egy automatizált, rendkívül kényelmes, nem kell bekeverni, a koncentrált anyagot a gép magának felhígítja. Some movies to make it more in action as well. Tehát egy kis videó, egy kicsit mozogjon is a kép, hogy jobban nézzen ki. I already start explaining, like that one will foam the gutter and the CO2 tubes, and that one is just a final disinfection round on the ground cover in Australia. Tehát a baloldali kép igazából ez még az első fázis, amikor a robot mozog a fűtéscsövön, és akkor a csatornát tisztítja, fújja. So that way you can apply, of course you can apply in cleaning agent, you can apply disinfectants with multiple robots if you have them, or manual.
És ugye ezekkel a robotokkal lehet így a tisztítószert gyűjtatni, vagy pedig a későbbiekben fertőtlenítőszert. És látszik nagyon szép, hogy a habosít, és mennyire látványos a munkája, tehát látjuk, tényleg szemmel lehet látni, hogy dolgozik. And you can actually focus what you want. Like this one is focusing on the bottom part of the gutter and the top layer. That's the second picture. The third picture taking the growing tube and the gutter. Hát, és lehet látni a fúvókák beállításából, hogy mennyire fókuszálunk, ugye valahol a képen inkább az oldalára és a csatorna tetejére fókuszál, a jobb oldalon inkább a szövetre ment és a növekedési konfűtésre. So the foam effect is already known, but now we also see there is a faster action of your disinfection step with using foam. Normally like 75% in the first period, and with the foam we have a faster reduction of the spread of the virus in this case. Igazából, ha a felvezetés és a habosítás összehasonlítja, sok a kutatásban vagy kísérletben látszik, hogy sokkal hatékonyabb a habnak a hatása. 75% vagy a normál bevezetésnél 75% az első kezelésnek az eredményessége, ez habosításnál ez 95%. And that's because if you have foam, actually you apply multiple layers of disinfectant product, let's say, because the foam bubbles are stacking up. So every time there is collapsing a couple, so you bring multiple applications of the agent on the surface. Ezt úgy kell elképzelni, hogy egy buborék miatt ez egy viszonylag vastag réteg, több buborékból áll, és ahogy ezek a buborékok kipukkadnak, ezáltal mindig kap egy kezelést a felület. Ezért tud hatékonyabb lenni. Another thing important in the way of protocols is like how active is your agent, your ingredient. Measuring is important, I think, to keep track and eye on what is your agent doing, or is it already finished. Rendkívül fontos, hogy bármilyen szert használunk, az mérhető legyen, tehát lássuk a hatékonyságát, hogy még működik a szer, bekeverünk és ott hagyjuk nem tudom x óráig, igazából nem tudjuk, hogy ez még hatékonyan működik-e, viszont ha tudjuk valamilyen formában mérni, valamit lakmuszpapírral, aktív hatóanyagtartalmat, akkor biztosak lehet, hogy mennyire működik. This is a lot, big sheet with a lot of information, but normally we share this with the customers. But any agent has requirements to make a better effect of it. So it's not just one agent, this is for all the products we have. That, oh yeah, you want to translate? Sok információ föl van tüntetve, ezt nem kell most elolvasni, még biztos, hogy meg lesz osztva valószínűleg. So like RV is important to keep up the high RV as possible. Maybe you can use the misting system during the crop rotation. És rendkívül fontos, hogy egy fertőtlenítőszert milyen körülmények között használunk, tehát ő kiemelt a relatív párának a fontosságát. And for disinfectants, but also for chemicals you use for control insects, the water quality you use is important, the EC, pH level of that. There is a relation with the agent. Másik fontos dolog, hogy milyen vízzel higítjuk fel ezt a szert, ennek a víznek a minősége, ennek milyen az EC-je, pH-ja, hőmérséklete. And of course the temperature of the water and the area, but also how much solution you use. In the past, people used 1500 liter, for example, and nowadays it's like more than 3000 liter for 1 hectare to apply an agent. Fontos a kijutatott légmennyiség, ugye nem tudom, régebben a régebbi standard igazából 1500 liter volt hektáronként, de mostanában extrém példákra vannak célok, akik akár 3000 literig fölmennek. Because water is actually the spreader of the agent. So if you just apply 100 liter in 10,000 square meter, there is nothing. So we need to soak through the dirt. Tehát nem elég igazából, hogy hektáronként a 100 liter fertőtlenítőszert kijutatni, hanem tényleg kell hozzá egy volumen, hogy az a légmennyiség mindenhova eljusson, minden életesen lefedjen, egy kontaktszer. So during the crop we also have to deal with hygiene, of course. We can make it in different ways. Termesztő, ugye eddig nagyjából kitakarításról beszéltünk, hogyha növényállományról van szó, akkor ott is nagyon fontos a higiéniára fókuszálás. Cell phones. I don't know what you guys do, but some people say the cell phones are forbidden in the greenhouse. That's a good rule to sleep well, but obvious people want to take a cell phone and they will bring it in the greenhouse. So better find a solution you can control better. Nem tudja igazából, hogy a mobiltelefon igazából nem tudja, hogy Magyarországon mi a divat, de valaki egyszerűen kitiltja a növényi házból a mobiltelefont, mert egy nagyon praktikus, nagyon hasznos eszköz, mindenki használja egyértelműen, akár alvás is mellette van, de a növényházban nem praktikus, tehát nagyon sok fertőzés forrás.
So above you see the presence of viruses. It are probably the low amount of viruses, but still it is measured. So the Rugose, 34% of the cell phones from the people had it. And if you make a cocktail with CGMV and tomato mosaic of a pepino mosaic virus, you have actually more than 50% of the virus particles on the cell phone present. Tehát, hogyha megvizsgálnak a dolgozóknak, vagy a üvegházban belépő személyeknek a telefonjait, kutatásban nagyjából a TOV-RFV vírusnál ugye 34%-ot mértek, vagy fedeztek fel, a többi vírusnál nagyjából fele-fele volt a pozitív és negatív. So then also the hands are tested with a similar test. We test the Fadex Rapid in that case with gonagel control, no make. And then there was like no spread of the virus, the Rugose virus on the tomato plants with the product on the hands. Egy másik fontos fertőzési forrás a saját kezünk, ezt is így kutatják, nézik, hogy milyen szereket érdemes használni, milyen behatási idővel kell használni, és van egy nagyon jó szer, az a Fadex Rapid szer, aminek a célja az volt, hogy nagyon gyorsan végezzen a vírussal a kezünkön. And the difficulty with hands is that you has to be safe for the skin, of course, has to be effective against plant diseases. A lot of people, they use just alcohol, but that's nice for the hospitals or the animals diseases, but plant diseases in general are more tough to kill. Tehát a kezünk ez egy rendkívül érzékeny felület, tehát ha nem használunk kesztyűt, akkor nem mindegy milyen fertőtlenítőszert használunk. Legtöbben csak alkoholszerekre gondolkoznak, de igazából az alkohol, azt ugye egy jó anyag egyértelműen, mint nagyon kedveljük, de inkább üvegházak, a kórházakba való, és nagy különbség van a növényi vírusok, illetve az emberi humán vírusok között. Tehát a növényi vírusok jól ellenállóak, sokkal nehezebb megölni őket. So beside the hands, also the tools has to be, you have to do something with it. Some people want to change the tools in the row, that's okay. But more and more people we see that they do it in the pathway, so that you can easily swap the tools on the pathway from use to another row, you take a new one. So we put it in a kind of mailbox system, the dirty one you throw in the disinfectants, and you take a new one. That way it goes easy, fast, and you also disinfect the whole tool, not just the lemmet, but also the handle. Tehát fontos odafigyelni a növényházban, a növények között használt eszközökre, késekre, metszőlókra. Ugye a legideálisabb az lenne, ha minden növény után ki tudnánk ezt cserélni, és egy teljesen steril új pengével tudnánk dolgozni, de ez igazából gyakorlatban ez nem lehetséges. Ami a gyakorlatban bevált módszer, hogy soronként váltanak legalább eszközt, tehát a sor végén ilyen postaláda jellegű módszerrel van két rödör, egyik bedobja a használt kését, másikból kiveszi a teljesen steril anyagot. Ilyenkor ugye nagyobb hosszabb a behatási idő, tehát biztosabban az eszközök teljesen sterilek tudnak maradni. And also take care of corrosivity. It's not mentioned yet, but there is a lot of stuff is giving a corrosion. That can be a choice. And the knives are not that expensive, but the scissors are quite expensive. So take care that you don't put them in disinfectants, which is corrosive. Tehát mindenképp olyan fertőtlenítőszert kell használni, ami nem korrózív. Ugye a kés az egy filléres dolog, hogy nem túl drága, de vannak drága metszőlóink, amit nem érdemes azért pár használat után tönkretenni a rozsdásodással, tehát nem érdemes szétmaradni. Again, the cleaning. Now it's not like it's one time a year. Some people ask how often I have to clean my picking trolleys or my scissor lifts. Ideal, I say, if you do it every week or every row, that will be the best. Maybe that's not practical, but we have companies which take out the trolley and swipe it off every row before they go to the next one. Tehát a művelőkocsik a tisztítása rendkívül fontos. Szerintem még 10 évig abszolút nem is gondolkoztunk rajta, évente egyszer át volt törölgetve, le volt mosva, akkor az úgy megfelelt a gyakorlatnak. Mostában többször megkérdezik tőle, hogy milyen gyakran érdemes ezt mosni, fertőtleníteni, minél gyakrabban. Valaki túlzásba esik, szerintem egy kicsit túlzásba, akár soronként ezt lemossák és áttörölgetik, tehát az már egy picit túlzás. And the benefit, if you do it frequently, there is also not a build-up of a lot of dirt, so it's quite easy to swipe off, like you see there on the pictures. If you do it once a year, the build-up is thick and you have to remove, and then maybe using aggressive stuff will create corrosion, will make the cleaning more difficult.
mindenképp előnyös a rendszeres takarítás, tehát ha évente takarítanánk, akkor egy vastag növényi réteg alakul ki rajta, amit egyszerűen nagyon nehéz vagy még nagyon agresszív szerrel lehet csak eltávolítani. Tehát ha rendszeresen mondjuk hetente, havonta ezt átfújjuk és letisztítjuk, akkor tényleg tiszta marad a kocsi, ezáltal tudjuk fertőtleníteni. Also a tip, here they use stretch foil, there is also nice covers available, but to make sure that the trolleys are not getting that dirty, but also that you are not stepping on the leaves and transmitting the leaf juice from leaf to leaf in the row. Egy másik gyakorlatias tipp, hogy nem azért van becsomagolva a kocsi ne legyen koszos, az is egy szempont, de nagyon fontos, hogy a növénynek a levelei ne kerüljenek a kocsinak a platformjára, tehát a munkás, aki dolgozik rajta, ne tapossa szét és ne terjessze ezáltal a növényi nedveket a cipőd alapján. So water quality, as we mentioned, is also part of it. There can be technical solutions, point disinfection, or chemical solutions in the water in line. A másik fontos pont a higiénia szempontjából a víznek a minősége, vízforrások. So it's like a technical and a chemical solution to work together. És a vizet ugye lehet mechanikusan vagy technikailag fertőtleníteni, tisztán tartani, vagy pedig vegyszeresen. So this is what we don't want, but what we all have. Biofilm. Old greenhouse, new greenhouse, doesn't matter, everyone has it. Sajnos az mindenki számára ismerős a kép, hogy minden cső, minden rendszernek, minden tüzőrendszernek a belsejében van egy biofilm, egy lerakódás, egy szerves lerakódás, bármilyen csővezeték belsejében, bármilyen sötét csőben ez benne van. But what is the problem with it? Or the problem, the problem. It can house pathogens, fungi spores can house or bacteria. És amellett, hogy ezt a rendszert eldugítja, csúnya, meg eldugítja a rendszert, igazából a patogéneknek, a kórokozóknak egy kellemes környezetet biztosít. But those bacteria in general also consuming oxygen out of your water, so your plants getting less oxygen-rich water. Plusz ezek a baktériumok ebben a lerakódásban, a öntöző vízből elveszik az oxigént, ami nem jó, nem előnyös növény számára. Fertilizers also sometimes attached, so your fertilizer and your flow is less. Plusz ugye műtrágy is lerakódik benne, tehát igazából kevesebb tápanyagot kap a növény ezáltal, illetve csak ugye eldugítja a csöveket, tehát kevesebb lesz az átfolyás. And last but not least, and that's actually how most people get in contact with this, it's causing clogging of your drippers or your sprinkler system. És a legnagyobb probléma igazából, mivel az ember szembesül gyakorlatban a csepegtető rendszer eldugulása. So just to give you some ideas, water is a wide subject. Your starting water you can take care of with the mechanical or with the peroxides, for example. Now in summertime we get most of the requests because algae is getting an issue in the basins. A nyári időszakban igazából melegszik az idő, most kapják a legtöbb kérdést igazából a vízminőséggel kapcsolatosan, hogy még miért algásodik a víz, mit lehet ezzel ellen tenni. So if you start to clean up there, that's already a good thing. Further cleaning silos during crop rotation frequently, that also has to happen because some people never do, but there will also house a lot of debris in. Tehát nagyon fontos a kültéri víztárolóknak, a víztároló medencéknek a tisztántartása, illetve a kultúraváltáskor szezon végén a víztároló tartályoknak a belső kitisztítása. Flushing your lines, there are even companies who to do daily now to refresh the water, but also to get rid of a lot of dirt load out of your main pipes. És figyelni kell arra, van erre lehetőség, hogy a csöveknek a kiöblítése, kimosatása, valaki ezt profi módon napi szinten csinálja, de figyelni kell rá, ugye a szennyeződés kijön vele, illetve frissíti az öntözővizet. And of course the constant dosage of peroxide to keep the system clean, oxygen-rich water, and testing how much the spread is in the greenhouse. És fontos a vegyszereknek alkalmazása, ő a hidrogénperoxidot mondja, hidrogénperoxidot tisztán tudja tartani a csepegtető rendszert. Ennek van lehetőség a mérésére, és hogy a megfelelő hatóanyag ott van a csepegtető rendszer végén. So sum up, actually, there is like techniques to make the oxygen level in the basins more, in a higher level concentration of oxygen. We also can overrate like more than 100% oxygen in day storage tanks, for example, in silos. That has, of course, a good effect to improve the water quality already.
And then the other part is like dosing stabilized peroxide in the system to control that, and that is then tailor-based with advisors of Brinkmann and Huasan ROAM technology to improve the water there. Nagyon divatos téma igazából a oxigén megadása a vízbe, a buboréknak a technológiával. Ennek kedvező hatása van a öntözővíznek a minőségére, tehát akár meg lehet többszörözni a normál öntözővíznek oxigén tartalmát, kedvező hatása van a víznek a minőségére, a tisztántarthatóságára, illetve a növényekre, a gyökérfejlődésre. A másik módszer a vegyszerek használata, hidrogénperoxid, vagy igazából a terméket mondod, hogy a Huasannak a használata, a ROAM Technology cégtől szintén tökéletesen tisztán tartja a rendszert. So actually it's helping each other, you know, sometimes people said I use this and then I can stop with other, but both have a different approach and a different goal, but together it makes it more strong. Két technológiának a kombinációja talán a legjobb, tehát igazából lehet külön is használni őket, de tényleg a legjobb eredményt az ezzel érünk, hogy egymás mellett használjuk a két technológiát. Just to show you now, because there is also new building projects here, that more and more people taking care of the water system during the building time, making flushing pipes, etc., just to refresh it. You know, so if you are starting to build, think about that. Hygiene, like hygiene locks, but also hygiene in the water quality. Tehát sokan fejlesztés előtt állnak. Érdemes már tervezés fázisában olyan higiéniai szemszögből is nézni a fejlesztéseket. Tehát nem elegendő, hogy beléptető kaput vagy egy fertőtlenítő szőnyeket használunk az üvegház előtt. Érdemes már az egész öntözőrendszert úgy kialakítani, hogy az öntözővízünket fertőzésmentesen tudjuk tartani, tudjuk kezelni, több ponton be tudjunk avatkozni. So it was a short recap of a summary, let's say, from the options of hygiene. There is much more to say about, also about the hygiene locks, how you treat people to get in the company, etc. If you have any questions, find the Hungarian team in this case to get access to. Igazából ez csak egy nagyon rövid inspiráció volt a higiéniáról, és sokat tudna beszélni. Igazából egész napig itt van a Jasper, úgyhogy bárkinek bármilyen kérdés van, hogy nyugodtan forduljon hozzá. That's it. Ha esetleg valami kérdés van, akkor még most is időben. Nagyon ügyesek voltatok, köszönjük szépen, maradt még durván 10 percetek. Marci, majd légy szíves, hogy hozzá. Nekem lenne egy kérdés, amit intéztem is felétek és kértünk is. Az, hogy eredményesen termeljünk, és ugye van egy fontos döntés, hogy milyen fajtát választunk, ami rezisztens a rugóza vírussal szemben, hogy ő hogy látja azt, hogy ha egy ilyen fertőtlenítési protokollt elvégez a kertész évvégén, ami valószínű, hogy plusz 2-3 hét a megszokott metódushoz képest, tehát a megszokott növényháztakarításhoz képest, hogy ilyen szinten kifertőtlenítsen. Én tapasztalatból tudom mondani, mert uborkánál pontosan így csináljuk, sőt, még jobban próbálunk arra figyelni, hogy tiszta legyen a ház és mindent kifertőtlenítsünk, hogy milyen hatással van ez a következő évre, tehát a rugóza nyomással szemben. Később jelenik meg a fertőzés, kisebb a nyomás a tavaszi időszakban. Kimutatható ez, hogy a termés eredményben ez százalékos növekedést jelent, vagy azt mondja, hogy ezt meg kell csinálni, és esetleg a termesztési körülmények fogják ezt meghatározni, milyen palántát kapunk, milyen meleg lesz a nyári időszak, és attól fog a növény esetleg úgy kigyengülni, mennyire tartja fontosnak azt azon kívül, hogy ugye vannak kártevők, vannak tripszek, vírusvektorok, hogy ezt a fertőtlenítést ezt el kell végezni. Hollandiában egyértelmű, hogy a fertőzések miatt próbálnak abba az irányba elmenni, és ugye nem minden az, hogy választunk egy jó fajtát, és ugye látjuk azt mondjuk uborkánnal a hasonló tobamovírus faj ellen, hogy fertőtleníteni kell, ott szerencsére van egy ilyen évvégi protokoll, tapasztalatból tudom mondani, hogy meg lehet állítani a CGMMD-nek a fertőzését, tehát a következő évben nem fog megjelenni valaki ezt elő. Rugózánál tudjuk, hogy ez nem lehetséges, de mégis milyen pozitív hatásai vannak, ami esetleg forintban, euróban kimutatható. Ez egy rövid kérdés volt, nem? És nagy részt hatalmazta a választ is, köszönjük szépen!
So the question actually is, measuring to make the hygiene. So if you make just a standard short that's an old fashioned style, it's perfect, 2-3 weeks metro, lots of custom. You can see profiting at the end. You can find the result depending from the circumstances, what the temperature, humidity, and what is the effect. What is your experience with the resistant variety? Yeah, clear. I will. Yes. So I got the translation. Normally, I also say the combination of resistant varieties with the hygiene is working together. In longer presentations we do, it's also like the resistance variety is strong, but need the hygiene to keep up as well. And that's also what the breeding companies in general mention. Together it works to reduce the level of virus particles in the greenhouse in the crop. Oh, you have to translate. Röviden igazából, tehát nagyon fontos ennek a rezisztens fajtáknak és a higiének a együttes alkalmazása, tehát nem lehet csak erre fókuszálni, vagy csak arra fókuszálni, ez a legjobb eredmény, legbiztonságosabb eredmény ennek a kettőnek a alkalmazása fog hozni. That's fast. The second question about measuring, we have some customers, they do swapping in the greenhouse, before and after clean out, crop rotation. Those results are positive, otherwise we are not standing here anymore. But it's all depending on, the clean out is one, but to keep your hygiene on level is the second part, So fontos igazából a higiénia, ugye ez megint nem csak egy picit nem csak a kitakarításról szól, hanem ugye a kitakarításnak a fontosság, hogy 2-3 hét alatt alaposan többszerrel tényleg a minden kis részt kitakarítsunk, de fontos ennek a folytatása, tehát a higiéniai szemléletnek a betartása. Tehát a munkaszervezés, az emberek odafigyelés, az eszközök, amiről szólt az előadás. So it is measurable, but then you have to go to a lab because the fast testing is still, a risk. And also what we like, measuring the product stability and activity. A lot of products you can measure, some products you cannot measure, and then you actually don't know if it's still active or not. Itt sokan a gyakorlatban is tesztelik igazából tényleg a mérhetőségét, nem számszerűen, nem forintba, hanem tényleg az, hogy feltöltés előtt megnézik, hogy mi volt a házban, bevizsgálják, milyen vírus volt, feltöltés után mit tapasztalnak, találnak-e még valamit, tehát lehet mérni. És fontos a szereknek a stabilitása, tehát lefújjuk a szerrel a házat, és az fél perc vagy 5 perc alatt elillant tulajdonképpen, vagy pedig olyan szert használunk, ami esetleg több óra után is még ott van, és még mindig hat. And another one, if we invest a lot of money and time in crop rotation, but we keep the back door open to let everyone entering, or every trolley or whatever, that's also a waste of time and money. And that's the same, if you invest like a lot of money in hygiene locks, but the back door is again open for waste and stuff to get in, then you still have risks. Tehát nagyon fontos a szemlélet, a gondolkodás. Hiába megvesztük a legdrágább szereket, a legkomolyabban megcsináljuk a kitakarítást is, a háznak a feltűnhetését, viszont a hátsó ajtó nyitva marad, és ott mindenki, az összes látogató bejár, kontroll nélkül bejár az üvegházba, ez nem jó. Vagy megveszünk a több milliós beléptető állomást, ami csíblok, viszont tényleg még mindig a hátsó ajtó még mindig nyitva van, és még mindig ott járnak be az emberek. Tehát a szemlélet, az emberek gondolkodását kell egy kicsit megváltoztatni. And how far you go, it's kind of, insurance for fire, for example. If your house is not on fire, the insurance is waste of money. So that's also the risk how far you go. And depending on the company, let's say 4 years ago, the breeding companies was like gold, but we see more and more production companies investing the same amount of equipment, let's say, for hygiene to let the people enter the company. Tehát aki higiéniával befektetett pénz, az nem kidobott összeg szerintem, mindenképpen ez fontos rá foglalkozni. Még 4-5 évvel ezelőtt igazából nagyon magas szintű higiéniai protokollokat és eszközöket a vetőmagos cégeknél láttunk. Azt látja, hogy utóbbi években egyre több termelő cég ezeket átveszi és is alkalmazza. So the choice is always to grow, how far to go into hygiene systems, from gold, silver to bronze. But depending also if you need to deliver tomatoes for the retail and you're not delivering, you have a problem. Then you have more, let's say, space to invest more in the hygiene than that you say it's okay to not deliver for a while, unexpected. Tehát igazából tényleg a kertésznek a döntés, hogy most milyen csomagot vásárol meg, egy arany, vagy bronz, vagy ezüst csomagot vásárol meg, milyen mennyit fektet a higiéniába, de az biztos, hogy egy gyakorlatilag egy óriási probléma, hogyha beüt a baj, és nem tudunk paradicsom szállítani az ügyfeleinknek, akkor az egy komoly, igazából az kerül a legtöbbet talán.
I hope that answered a little bit. Megpróbáltak, nem remélem. Thank you. Köszönjük szépen.